nagy örömmel indulok a Dahua által rendezett eseményekre. Biztos vagyok benne, hogy jó esemény lesz, jó hangulattal fog telni, és jó ismerősökkel fogok ott találkozni. Bízom benne, hogy a közösen szervezett rendezvény pont ugyanezt váltja ki a mi partnereinkből is. Talán ezt alátámasztja, hogy évről évre már több mint 100 ügyfelet, partnert tudunk vendégül látni ezeken az eseményeken. Nagy megtiszteltetés részemre, hogy részt vehetek itt a Dahua részéről, a Networking és Fejlődés Napi a Power szervezésében, ezen a konferencián, ahol több mint 100 partner jelent meg. Ezen belül még egy előadást is tarthattam a kis és középvállalkozásoknak a termékeinek és annak választékáról, tehát az SMB kategóriáról, Small Medium Business programról, ahol be lehetett mutatni azokat a termékeket, azoknak a terméknek a kapcsolódását, amit ugye a partnerek használnak. Ez egy nagyon hasznos konferencia, és remélem, hogy a jövőben is fogunk hasonlókat tartani. Kiváló tájékoztatást kaptam a Dahua termékeiről, szolgáltatásairól, korrekten tájékoztattak a kollégák, az előadások kiválóak voltak, örülök, hogy itt lehetem. Az itt eltöltött egy hónapom alatt, ez már a sokadik profi rendezvény, amit a Dahua szervez, amin részt vehetek. Mai rendezvény is nagyon profi, szakmai, úgyhogy örülök, hogy itt lehetek, és részese lehetek ennek az egésznek. Örülök, hogy itt lehetek, és újra találkozhattam azokkal a telepítő kollégákkal, dahuás szapportőrökkel, tervizesekkel, akik nap mint nap segítik a munkámat, és jó volt őket látni, és ezt az élményt kaptam ettől a mai naptól.